vasalt. Most is a mesél az erdő lesz, de nem vasalbertől, hanem a Facebookon találtam egy ilyen oldalt, hogy Velencei Hegység, és annak a vezetője, doktor, mindjárt mondom a nevét, doktor Tarsoly Péter, egy barlangkutató természettudósnak a blogjába találtam, és megmondom őszintén, engem nagyon megragadott, és azt mondtam, hogy ezt nektek is elmondom. Mesél az erdő mindenkinek, öregnek, fiatalnak, nőnek és férfinak. Nem mindenki képes azonban arra, hogy ezeket a meséket meghallja és megértse. Fül kell hozzá, és élesszem gondolatok, érzések, egy csipetnyi gyermeki rácsodálkozás, merengő szemlélődés, a szél keresése, és mindenek előtt hit a jóságban, az alkotás erejében. Az első cseppek kopogása a tavalyi hullott leveleken, a nyári szelő borzolta rezgő nyár levelei, a zúgással tovább rebbenő kék fadongó szárnyainak csillogása, a harangvirágon hintázó galagonya lepke, a piros pettyek a csümbő lepke szárnyán, a háló közepén kényelmesen hintázó daráspó, a barátkoszata dala, a völgyekbe dongó szarvasbőgés, mind a mese részei. Ott kell azonban lenni, mert csak nekünk mondja el, mondják el a fák, halk szóval, suttogják, lassan mondva a szavakat, hogy érzékeink minden pontosan fel tudjanak fogni az értelem és a szív hálójában. Szeretni kell a magyar erdőt, a benne növő gombákat és virágokat, a rovarok szorgos napszámos seregét, a tovarebbenő madarak dalát, az östvényjáró vadakat, az árvalányhajas tisztások felett októberben vitorlázó ökörlány szálakat. Útra kell kelnünk, mert minket fúrnak a hegyek és völgyek, a kanyargó patakok, a mohaleppe követ, a vízesések fékony fátyába csillogó napfény, a nyári éjszaka titokzatos világában csillagszemeivel mondható képtelen év volt, mert az erdő meséje maga az élet. És még két verset is hoztam, és ez inkább a Lacira emlékezésként. Az egyik, hogy Mary Elizabeth Frey, vagy valami ilyesféle, ne jöjj el sírva. Ne jöjj el sírva síromig, nem fekszem itt, nem alszom itt. Ezer fúvó szélben lakom, gyémánt vagyok fénylő havon, érőkalász nyári napfény, szelíd esőcske őszi estén. Itt vagyok a reggeli csendbe, a könnyed napi sietségbe, fejed fölött közdöm madár, csillagfény sötét éjszakán. Nyíló világ, virág szírma vagyok, néma csendbe, nálad lakok. A daloló madár vagyok, és minden neked kedves dolog. Síromnál sírva meg ne állj, nem vagyok ott, nincs halál. És a másik ennek nem tudom ki a szerzője, elmúlás. Nekem felfoghatatlan, hogy egyik még itt van, még beszél, jár, simogat, másnap pedig az úr csak van. Nekem felfoghatatlan, hogy született, itt volt, stávozott. Csak az emléke él, mit maga után hagyott. De emléke él, és élni fog, míg az én szívem a földön dobog. Őrzöm a képet, a mosolyát, a hangját, s minden gesztusát. Őrzöm a mozdulatait, mely bennem él mind a mai napig. Őrzöm a felém közvetített gondolatait, s nekem elsuttogott szavaim, mert nem halt meg ő, még mindig él nekem. Csak messze távozott, hol meg nem érinthetem. Köszönjük! Szóval most kivételesen elviszük a gyertyát meg a virágot.